Szeretettel köszöntök mindenkit a hosszú nap végén, a 14 hét végén, utóbb majdnem a végéhez ért. Ne felejtjük el, hogy honnan jöttünk, idézetek vége. Először is mielőtt a nap hőseiről beszélnénk, akik ti vagytok és a zsűrink, aki ezen a hosszú napon végig rendelkezésünkre állt, azért én megragadnám az alkalmat, hogy megköszönjem a csapatnak, és egy nagy tapsot a szervező csapatnak kérjek. És úgy gondolom, hogy jó kis csapat voltunk mi is, és jó kis csapat lettünk. És az a jó a csapatmunkában, hogy könnyebben átvészeljük a kis bukkanókat, és sokkal édesebb a sikereket együtt megélnünk. És ez úgy gondolom, hogy ez a nap ez egy ilyen sikeres nap, és remélem, hogy mindannyian jó élményekkel távoztok el tőlük. És ne felejtjük azt, hogy még nincs vége, hiszen a mai alkalommal a 14 csoportból 8 csoportot tovább juttattunk a marketplace-ünkre. Ezeket a csoportokat én most felsorolnám, illetve hozzátenném azt, hogy a zsűriből, illetve a KTK-s mentorok közül ki lett a csapatokhoz hozzárendelve. Hangsúlyosan hozzátenném, hogy semmilyen sorrendet nem szeretünk volna itt felállítani a tovább jutott csapatok között, ezért a prezentáció sorrendjében fogom felsorolni azt, hogy kik azok, akik tovább jutottak. És legyen kedves felállni majd a csapat, hogy megtapsolhassuk őket. Hát az első csapatunk a prezentáció sorrendjében, aki tovább jutott, az a természetes alapú szájvíz csapat, dr. Bence Bálint, ötletgazdától. Szalkás Anna, Fekete Sára és Szili Judit fejlesztők és Vita és Zsuzsanna mentorálása mellett végezték ők eddig a munkájukat, és a marketplace-ig Kiagole Sorki lesz majd az ő személyes mentoruk. Kia? Igen. Mondanak néhány szót. Nagyon régóta ismerem már ezt a projektet. Azt gondolom, hogy rengeteg ötletgazda tudja, hogy mindig pozitívumokat mondtam, nagy potenciálja van. Azt gondolom, hogy egy kidolgozott, lehet, hogy nem egy startup ötletről van szó, viszont szerintem acceleráció kandidátus, és úgy is tudunk nagyon jól belépni a piacba ezzel, úgyhogy én nagyon szívesen fogok dolgozni vele. Sok feedbackot adtam, úgyhogy nem akarok elrabolni a mindenkinek. Köszönjük szépen! Aki még tovább jutott, a napelemes mobiltok csapat, Bíró Zsófia, ötletgazda. Létre fejlesztő. Sánta Dóra és Király Ágnes mentorálása mellett végezték a munkájukat, és Benkő Vilmos lesz a mentoruk a marketplace-ig. Ő már nem tudott itt lenni, de én úgy gondolom, hogy Zsófinak elmondta a pozitív gondolatait már erről az egészről, úgyhogy sok sikert kívánunk az együttműködéshez. A következő csapatunk, aki tovább jutott, a műtárgyak lézeres felülettisztítása csapat, dr. Márton Zsuzsanna. Tamás mentorsága mellett, és Fodor Imre, illetve Bobby Mansfield lesz az ő személyes mentoruk a marketplace-ig. Nagyon örülök nektek, szerintem nagyon érdekes projekt lesz, és nagyon érdekes kihívás lesz, tehát én ezt a kihívásként élem meg ezt a történetet. Nem szeretek mikrofonban beszélni. Sokan meghallgattak, hogy ne nézzetek a PPT-t, most én is elkezdek itt forogni. Na, tehát szerintem ez egy kihívás lesz ez a történet. Biztos, hogy csak akkor működik ez, és akkor lesz sikeres, hogyha ezt worldwide meg lehet csinálni. Tehát ilyen szempontból szerintem ez egy nagyon jó dolog lesz. Nem véletlenül vagyunk ketten mentorok, mert van ilyen kódprodukció is, ezt kitaláltuk, mert másnak tetszett a dolog. Úgyhogy megvívtuk a kis csatáinkat, és igazából így staffoltuk föl magunkat. A másik jó is szerintem ez a projekt egy kicsit föl van tőkésítve, hiszen itt már elhangzottak ilyen bűvös összegek, meg befektetés, meg egyetemi szakkor, úgyhogy mindenképpen szerintem előnyen indulunk, úgyhogy remélem, hogy meg is fogjuk nyerni ezt a versenyt. A BSMS csapat jutott még tovább, Bíró Zsófia, ötletgazda, Hamarics Anita, Pisznyák Alexandra, Szabó Gergő Tibor, Walter Krisztián,
és Bedő Zsolt lesznek a mentorok. Pivotálni, nem pivotálni, piacot kell definiálnunk, terméket definiálnunk, végig kell gondolni azokat, amit Pétertől hallottunk, Ádas Pétertől hallottunk a már meglévő verseny termékekkel kapcsolatban, terméket definiálnunk, és végig gondolni, hogy milyen alternatív felhasználási lehetőségek vannak. Van potenciál benne, én a csapatot is ismerem, a csapat az tüzes, végig kell gondolni a történet, hogy megy. Most már nem taknyolunk, hanem ez most már hardcore business, tehát nagyon komolyan végig kell ezt a dolgot gondolni. Látok benne potenciált, vannak kérdések, amik patentum kérdések, ezeket tisztázzuk, és hogyha ezeket megnyugtatóan tudjuk tisztázni, akkor külföldi terjeszkedésben is gondolkodtunk. Köszönöm. Köszönjük szépen! Tovább jutott még az Airsoft kellékek gyártása csapat Hegedűs Dániel ötletgazda, Ács Péter Véres csapatoltás. Akik még a csapathoz kapcsolódnak ezen túl, Kádas Péter és Bobby Mansfield. Gratulálok! Nem a tiétek volt a legjobb pitch, de amiben ti a legjobbak voltatok az az, hogy nálatok lehet érezni a legtöbb lehetett munkát, illetve azt, hogy a legtöbbször kellett, valószínűleg nektek kellett a legtöbbször túllépni a komfortzónátokon. És a vállalkozós, ez erről szól. Senki nem úgy születik, hogy 2000 ember előtt angolul úgy pitchel, mint az Isten. Nem úgy születik, hogy lábát föltéve ül be egy tárgyalásról, arról van szó, hogy egy céget megveszik el $50 millió. Mindig van az a pénz, és mindig van az a szint, ahol megvan meg az ember lába. De nálatok én úgy éreztem, hogy a tiétek az nem remegett meg most sem, és dolgoztatok annyit, hogy magas színvonalú teljesítményt nyújtsatok. És én úgy gondolom, hogy én úgy gondolom, hogy beletennénk ebbe a cégbe egy $50,000, hogyha a másik 3 partner nem egyetért vele valamikor korábban tavasszal. De addig még dolgozatok kell egy kicsit. Köszönöm. Tovább jutott a Marketplace-ra az integrált családi napközi Benkő Ágnes ötletgazda, Harkai Patricia, Lilla Sternowski, Karolina, illetve Varga Anna Róza, fejlesztők Mahácsi Benkő. Az ő mentoruk a Marketplace. Félig. Vilivel azt beszéltük, hogy mivel ti nem vagytok egy tipikus startup, ilyen szempontból a Vilit, vagyis mondjam, ez a társadalmi célhoz jobban vonza, mint engem. Engem ugye mindig csak a pénz, meg a nagy exitek hozzanak. Viszont itt egy olyan prezentációt láttunk, Anna Rosa, ugye? Igen. Tehát én azt gondolom, hogy te tényleg egy igazi tehetség vagy, akire érdemes foglalkozni, és én azt sem bánom, hogyha ebben nekünk nem lesz pénzünk, meg te majd könyvelő leszel, meg Isten tartozik követel. Valamit az életben úgy gondolom, hogy ha ezt a tehetséget egy kicsit még csiszoljuk, akkor te abból fogsz profitálni. Így vagy úgy. Úgyhogy örömmel dolgozunk veled. Tovább jutott a Marketplace-ről PTL Book csapata, Izsó Bettina, Serpőző Antónió és Tamási Zorka fejlesztők. Kia volt az, aki fantáziát látott bennünk, többek mellett, de ő vállalta el a további segítésünket. Igen, rengeteg értéket láttam én ebben, azért is, mert én dolgozom már nagyon régóta, azt mondtad, hogy 10 év, most egy kicsit, majdnem egy kicsit több mint 10 éve szenvedek, emiatt, hogy az én hallgatóim mindig ilyen open book exámokat írnak, és jönnek vissza hozzám, hogy most open book, tehát hol van a kezdet, hol van a vége. És ha nem más, és én is kerestem sok-sok olyan megoldást tényleg, hogy hogyan lehet ezt megoldani. Olyan rendszert kerestem, ahol a hallgató állandóan tud tanulni az első évtől végig, tud továbbfejleszteni. Tehát legyen egy ilyen fajta felület, ahol tud interaktálni igazából, és nem annyira struktúrált rendszerre gondolok, hanem sokkal felhasználó barát, jobban felhasználó barát, vagy tailor-made rendszert kerestem, és most ebben láttam fantáziát, szóval ez nagyon
nagyon tetszett, támogatok és benne leszek. Köszönjük a bizalmat. És akkor tovább jutott az utolsó csapatunk az igényre szabott Aquaponia, Kovács Nikoletta, ötletgazda, Berlász Bettina, Lőrinc, Barbara, illetve Erdős Katalin volt az ő mentoruk, és a továbbiakban Bob Mansfield-el, illetve Fodor Imrével fognak együtt dolgozni. Néhány szó? Congratulations. I just want to let you know that I really fought for you to have your group. I'm really excited about the applications that this can be. It has so much potential, so many opportunities, and I want to let you know that I will do all I can to help you going forward. És akkor, amiről még ugye ki a kérte, hogy említést lesz a Workbook. Bocsánat, one more thing. Be ready to work in English. A Workbook teamből kértek ki, hogy még tegyek említést. Mondanál pár szót, hogy képzeled el a jövőbeli együttműködést? Igen, igazából ez működik. A Workbook csapat ugye nagyon jó prezentációt szerintem hajtott végre, ez nagyon jó volt, mi tetszett nekünk. Az ötlettel bajba voltunk, viszont Bobby, mivel ő foglalkozik az HR területtel, azt mondta, hogy mindenképpen nagyon szívesen szeretne leülni, és mindenképpen keressétek meg, hogy beszéljétek meg, hogy hogyan lehet tovább fejleszteni ezt az egészet. Nem mint ez az ötlet, egyáltalán mint a tagok. Bobby szeretne veletek leülni és megbeszélni dolgokat, hiszen ő jártasak az egészbe, és látta a passziót, az elkötelezettséget és mindent. Úgyhogy Bobby nevében, right Bobby? Yes. You want to say anything? No. You said it all. Yeah. I said best. Of course, you always do. Köszönjük szépen. Na és akkor jönnének a díjaink. Mindannyian ajándékot vehettek át tőlünk, illetve hát megköszönnénk az eddigi munkát, és biztatnánk mindenki további együttműködésre, ezért azt kérném, hogy most nem mondok semmit, hogy ki mit kapott, majd az ajándék csomagját mindenki átveszi. Azt kérném, hogy az okleveleket, amik igazolják a programban eltöltött időt, munkát, energiát, azt és az ajándékot legyetek kedvesek majd kijönni és átvenni a mai rendezvényünknek a végén. A díjazottjaink azonban kik lesznek, ugye 4 díjat ígértünk, hogy odaítélünk. Hát nincsen sorrend ezekben a díjakban, de az innovációs díj nyertese, kicsit csinálok egy sorrendet, az innovációs díj nyertese az Airsoft kellékek gyártása csapat lett, és következő díjazottunk kreativitás díjat nyert a műtárgyak lézeres felület tisztítása csapat, és ugye Márton Zsuzsannát illeti a kreativitás díj, de valaki legyen kedves a csapatból átvenni, és a csapatot illeti igazából meg a díj. Gratulálok! Fenntarthatósági díjat nyert az igényre szabott Aquaponia team, és Kovács Nikolettát kérnénk, hogy páradjon ki. Gratulálok! És az utolsó díjunk ugye a Profit díj, melyet a napelemes mobiltok csapatnak ítéltünk oda.
ő helyet foglalhat. És extra 2 díjat még megszavaztunk itt a panelben, a díjak kiosztása során, 2 prezentációs díjat, 2 prezentációt, és remélem, hogy majd a zsűri kifejti a véleményét a prezentációkról, de 2 prezentációt olyan értékesnek ítéltünk meg, hogy díjat osztanánk neki. Az egyik csapat a Workbook Team lenne, és a csapatnak adnánk a prezentációs különdíjat, valaki legyen kedves kijönni átvenni ezt a különdíjat. És a másik csapat. És aki még prezentációs díjat kap, az Integrált Családi Napközi csapat. És most kérném meg akkor, hogy röviden összefoglalnánk a benyomásokat, kedves paneltagok, a mai napról. Ugye láttátok, hogy csomó díjat kitaláltuk, ugye mindenki nyert szerintem valamit. Ez azért nagyon fontos, mert 13 éve végeztem itt a Közgázon 2000-ben, és ugye az a megtiszteltetésért, hogy itt lehetek most, mint pitch tag. És ennek a következő üzenete lenne a részemről, hogy ugye ti is itt fogtok remélhetőleg végezni. És legyetek okosak, szépek, dolgozzatok, és jussatok el ide, hogy itt a Pécsi Egyetemen, vagy mint alumnik tudjátok segíteni az egyetemet, vagy akár ezeket a programokat ilyen szempontból. Úgyhogy felefejjel. Nekem is volt egy ilyen programom 97-ben, ez egy ilyen kisvállalkozási programfejlesztés volt, nagyjából ugyanez volt, nem volt ennyire jó, nem volt ennyire profi, nem kellett így prezentálni, de jó látni, hogy ennyit fejlődött az egyetem, és hogy ilyen irányba indult, úgyhogy ezt szerintem örüljetek neki, becsüljetek meg, és hajrá!